Sajtótájékoztatón kerültek bemutatásra a 4. Alföld Szépe Szépségverseny újabb zsűri tagjai. Nagy Szilárd szervező tájékoztatott a rendezvény aktualitásairól, valamint bemutatta a zsűri tagokat. 12 nappal a rendezvény előtt jöttünk össze újra a helyszínen. Most már el tudjuk mondani azt, hogy olyan szép létszámmal jelentkeztek a hölgyek, hogy a verseny színvonala garantált. Bár a hölgyeket, a nagyobb hölgyeket a felnőtt kategóriában még mindig nagy erőkkel várjuk, sőt persze a gyerekeket is, de azt szeretnénk, hogyha minden korcsoportban egy nagyon szép létszámú versenyzői csapat jönne össze. Török Nicoletta, a Miss Universe Hungary verseny döntősen motiválta azokat, akik kacérkodnak a versenyre való nevezés gondolatával. Hogyha te most itt vagy, és van benned egy olyan érzés, hogy te is így még kacérkodsz, de még egy picit félsz, én azt mondom, hogy bátran próbáld ki magad. Mindaz, amit tapasztalni fogsz, nagyon-nagyon sokat fog neked segíteni. Kezeld helyén ezeket a dolgokat. Én mindig úgy láttam, hogy nyilván vannak nálam, szebbek is vannak nálam, akik kevésbé, és nagyon relatív, hogy kinek mi a szép. És az első szépségesen nem az történt, hogy én voltam az első. De én ott éreztem, hogy nekem dolgom van ezzel, és tovább mentem, és utána jöttek a sikerek, és én amit a szépségversenynek köszönhettem, egyrészt maga az, hogy sokkal kommunikatívabb lettem, hiszen ugye meg szoktunk szólalni a szépségversenyeken. Igen, ezt halljuk most is. Igen, másrészt maga az, hogy nem vagyok igazából egy nagyon táncos, koreográfias jellegű, rengeteget fejlődött a mozgástechnikám, a koordinációm, ami eljutott ahhoz, hogy elvégeztem az aerobik edzői képzést, és edzőként is dolgozom. Nyilván a színpad, és maga az az önértékelés javulás, az, hogy érzed, hogy igen, te vagy az, rád figyelnek, hatalmasan, tehát hatalmas értékkel jól igazából maga az önbizalmad. Úgyhogy én nagyon-nagyon javaslom, hogy próbáljátok ki magatokat, hiszen egy életünk van, egyszer élünk, és kiváló alkalom erre a mostani szépségverseny. Törös Ramona, az Agrotrend által szervezett Agrárvilág Szépe verseny első udvarhölgye, arról is beszélt, hogy hogyan került a szépségversenyek világába. Ez egy véletlen folyamán indultam ezen a szépségversenyen. Facebookon megjelent egy felhívás, hogy keresik a mezőgazdasági kötődésű lányokat, és úgy gondoltam, hogy ott a helyem is, ott kell magamat megmérettetni, mivel mezőgazdasági diplomával rendelkezem. Így nem is volt kérdés számomra, hogy ezen a versenyen elindulok. Nagyon-nagyon sok jó embert megismertem, és nagyon-nagyon sok tapasztalattal gazdagodtam. És azt úgy kell elképzelni, hogy mit a búzatáblában meg napraforgó között fotóztak, vagy? Nem, Urkúton fotóztak minket Lipp Adriennek a vadászházába, és nem volt se búzatábla, se napraforgó. De legalább egy traktor. Az volt, meg szalmabála. Na. Az volt, de most, semmi. Így most már értem. Így most jó. Rami, és akkor te most milyen szemszögből fogod a hölgyeket értékelni az Alföld Szépe Szépségversenye? Tehát aki mondjuk egy kis szalmával itt megköti a kontját, ő nálad előnyt élvez? Semmilyen ilyen szempontot nem fogok figyelembe venni esetleg, hogyha mezőgazdasági kötődésű versenyző is lenne. Széles Emília, a Magyar Világtalálkozó Szépe Verseny versenyigazgatója is a nevezőknek üzent. A lányok, akik jelentkeznek, vagy még éppen hezitálnak, azokhoz én is szólnék, mert azt mondtam annak idején a versenyzőimnek, hogy tulajdonképpen ez az életre készít föl, ugyanis minden területen magunkat kell úgymond bemutatni, vagy eladni, tehát ez a önmarketing, ez nagyon fontos, és ez egy nagyon jó lépcső a lányoknak, akik itt elindulnak. Nagy Szilárd az első török Szent Miklósi Strandfesztivál egyéb programjairól is ejtett néhány szót. A Strandfesztivál nem csak a szépségversenyről szól, bár kétségtelen, hogy kiemelkedő attrakciói lesz augusztus 19-ének a Föld Szépe, viszont szeretném elmondani, hogy már 10 órakor elkezdődnek az izgalmak, hiszen egy kispályás labdarúgó torna, egy strandfoci bajnokság veszi kezdetét, és úgy tudom, hogy már ott is szép számmal vannak nevezők. Déltől várjuk, hogy érkezzenek azok a hölgyek szülőkkel, támogatókkal, barátokkal, akik jelentkeznek, neveznek a versenyre. Őket Györfi Dalma, koreográfusunk fel fogja készíteni. 14 órakor indul a hintós felvonulás a városban, és maga az első szépségverseny az 15 órakor veszi kezdetét. 17 órakor veszi kezdetét az Alföld Szépe szépségverseny, ahol már ugye a hölgyek elmondták, hogy nagyjából mire is lehet számítani. Este 8-tól pedig dübörögnek a hangfalak három helyszínen. Itt a büfénél, itt lesz a retro terasz, itt szólnak
a jó kis örökzöld slágerek. A mögöttünk található pagodában Veres Bence tolja a talpalávalót, és majd a nagy színpadon, amely itt a lépcső fölött lesz felállítva, ott pedig a White Party, ahol ugye három lemezlovas is várja a kedves érdeklődőket, Bárány Attila, Kopi és Feri G. Úgyhogy tényleg úgy gondoljuk, hogy egy mindenki számára elfogadható és megfelelő színvonalú rendezvénnyel készülünk. Bízunk a jó Istenben és az időjárásban, és abban, hogy az az 500 fő, aki nálunk fog szórakozni, megtalálja a számításait. Akik a rendezvényre jegyet szeretnének, az ismert elérhetőségeken még korlátozott számban hozzájuthatnak a belépőkhöz.